Európát építünk, kitelepítjük a cigánybűnözőket Miskolcról. Ezzel a címmel tartott sajtótájékoztatót a Jobbik Magyarországért mozgalom kedden Miskolcon. Mint az eseményen elhangzott, a párt szerint a bűnözőket ki kellene tiltani a Borsodi megyeszékhelyről. Polgármester jelöltként személyesen volt kíváncsi a miskolciak véleményére Szegedi Márton, a Jobbik Magyarországért mozgalom megyei alelnöke, aki, mint a sajtótájékoztatón elmondta, a Jukóvölgyi városrészbe is ellátogatott, ahol ott jártakor számos problémát jeleztek neki a lakosok. A helyiek szerint sokan embertelen körülmények között élnek, a tisztességes lakosok félnek az itt tanyázó és fosztogató bűnözőktől. Szegedi Márton úgy vélte, nagy gondot jelent, hogy a rendőröknek nincs elég eszköz a kezükben a közbiztonság megóvása érdekében, és nevetséges fizetésért dolgoznak. Emellett probléma az is, hogy megyeszerte folyik a cigányság segélyezése, ami csak a miskolciaknak évi 6 milliárd forintjukba kerül, mondta Szegedi Márton. A Jobbik Magyarországért mozgalom miskolci polgármester jelöltje ezután számos külföldi példát hozott a cigánybűnözők által okozott probléma kezelésére. A politikus szerint Miskolc és a megye a 24. órában van. Ezért a Jobbik úgy véli, a bűnözőket ki kellene tiltani a városból. Egyed Zsolt megyei elnök hangsúlyozta, a Jobbik a bűnözőktől akarja megtisztítani az országot. A tisztességesen élő roma családokat támogatják, és azt szeretnék, ha az összes család becsületesen élne, hangzott el a sajtótájékoztatón.